Tisztelettel köszöntöm Önöket a Német Pál utcában. Abban az utcában, amelyet Szombathely megyei város önkormányzata 2 esztendővel ezelőtt éppen két egyesület kezdeményezésére nevezett el Német Pálról, és tulajdonképpen itt kialakulóban van egy nagyon szép sportnegyed, mert itt az Autogálnak ott az egyetlen szombathelyi olimpiai bajnok Rajc Imre utcája van, aztán a Csató Béla utca, és így tovább. Ennek rendkívül módon örülünk. Örülünk annak, hogy azok a nagyszerű sportemberek, akik nem csak a városnak, hanem az országnak hoztak dicsőséget, ilyen módon is méltón őrizzük az emléküket. Külön öröm számunkra, hogy itt a Német Pál utcában állatunk is, már van egy nagyon szép családi ház, és köszönet a Vindis házaspárnak is, akik, amikor megkerestük őket, hogy szeretnénk itt egy emléktáblát elérni. Hiszem, hogy nekem személyes dolgot érdemes mondani Német Pálról, és ezt meg is teszem. Pali bátyám, nem vagyok már én sem olyan fiatal, hogy csak így Pali bácsi, egy Német Pál korú ember. Pali bátyánkkal aztán 2006 tavaszán valamikor egy ilyen beszélgetésen vettünk részt. Ez egy ilyen írcími beszélgetés volt, és többek között arról tárgyaltunk, és arról esett szó, és ott mondtam ott lévőknek, hogy jól dolgozni nem sokkal több energiába telik, mint rosszul dolgozni. Hát miért nem dolgozunk? És elszorul a szívem ma is, amikor 2-3 hét múlva Német Pál megkért arra, hogy egy versenynek a díjait adjon át. És az oklevélen azt a mondatot láttam viszont, amit én előtte egy hónappal készítettem.